Na nézzé! A kamera szumózunk. Daj, motherfucker! Ő is veszi, én is veszem. De jó! Aha. Na jó, menjünk. Szóval, sziasztok gyerekik! Most de fogjuk nektek kamerázni. A gettó negyedet! A gettó negyedet. Igen, a gettó negyedet. Arról híres, hogy mind a két oldalán van egy kocsma. Ezt ne ilyen hangosan, légy szíves. Szóval, nem a zárom. Toljál már ki. De cuki bicikliám. Na szóval, így kezdődik a híres Békés Csabai gettó negyed. Itt van Lassika mellette. Balra láthatják a civil világot, és jobbra a gettó negyedi házakat. Ja, és persze itt van velem az egyik osztálytársam. Szevasz! Meg itt Laci. Ő is osztálytársam. Itt csöndbe kell végigvonulnunk. Úgy rosszul fázik a kezem, de nem vagy. Az jó. De szóval itt csöndbe kell végig. Sértem. Szóval csönd... 1005-ös lada. Ja, az, hogy 1005-ös lada. Ott meg egy 1002-es. Na, szóval itt csöndbe kell végigvonulnunk, mert felkapják a figyelmet az itt élő emberek, és lecsapnak ránk, mint egy farokra. Oké, Laci. Értettem. Az első kocsmát láthatták is láthatták is mi az mának elején, tudjátok, ami megakadályoz... Most elmész, szóval tudjátok, ami megakadályozza azt hogy bejöjjenek a kocsik. Attól jobbra volt. Igen, ezeknek van egy saját Amúgy meg... légvédelmi rágyújuk. Fogd már meg ezt a biciklit. Meg akarom kamerázni. De ide áll a kamera útjába. Szóval le szeretném kamerázni, hogy nagyon menő a bicikli, hogy ne essen rám. Amúgy elárulom, Leúszza be a kezüvéket. hogy a te tornazsákod is benne van. Egy tipikus hülye gyereket láthatunk. Álljad már fel! Belelógott az ujjan. Állítsd fel, légy szíves. És közben alaposan körbe kell tekintenünk, hogy nem jön-e egy ellenséges személy sem. Még ez a hülye gyerek itt szenved a biciklimmel. Bakkis, nehéz feldobni. Na, közben azért nem tudjuk megmenteni. Megmutatom közben, hogy ott lenni másik kocsma. Igen, ott van. Majd közelítek. Te tudsz zoomolni? Aha. Ott van. És leesed. Na jó. Jaj, ezt itt felvesszük. First person módban jön. Jó. Bőszlósok. Nem, ez hülyeség. Ott egy 1005-ös lada. Na, légy szíves, fogd meg a kamerámat. Fogom. Köszönöm. Na, ez az én kezem. Ez itt. Úristen. És ez az izétlen. Úristen, Gergő. Ez itt. Ez meg felállítottam a biciklit és követ, mint egy kocsi.
Faszák vagyunk. Követett minket a maffia. Ezt nem hagyhatjuk. Ezt nem hagyhatjuk. Van meg a kezem? Tájad az meg. Anyád! Nem érzem a kezem. Én meg az arcomat nem érzem, szóval jó. Szóval ebbe az autóba szokták tartani a kokain. Szóval ebbe az autóba szokták tartani a kokót. Anyád, rohadék bot. És ki is értünk a gettó negyedből, és egy összetört lada fogad minket, ami egy összetört lada. Ezzel a gyönyörű tájképpel szeretnék. Igen? Kolóba. Koci! Na szóval ezzel a gyönyörű tájképpel szeretnék elköszönni Hol a tőletek. trafi? Meg nem mozduljál már. Na szóval,